második futam izgalmasabb volt, mint az első. Rögtön a rajt után volt egy nagyon necces szitu, amikor nagyon összetörlődött a sör, én is összeértem több emberrel, és az autóm, ahogy látszott is a képeken, egy picit megsérült, de összességében ez nem befolyásolta a versenyemet. Fék problémáink voltak az első futamon, próbáltuk ezen módosítani, és az első egy-két kör az arról szólt, hogy belőjem a megfelelő fékerőt előre és hátulra. Nehéz volt, de miután sikerült mondjuk a harmadik körre, úgy éreztem, hogy én is kezdem felépíteni az önbizalmamat, úgyhogy összességében ez jobb futam volt, mint az első, és meglátjuk. A végén láttam, hogy Bennani szenved, és meg is van sérülve az autója. Próbáltam nyilván lecsapni a lehetőségemre, hogyha adódik. Szerencsére ez sikerült, utána ki is billent az egyensúlyából, úgyhogy 6. és 8. hely összességében szerintem elégedettek lehetünk vele.